Nagyon sok embert hallok panaszkodni a környezetemben, meg hallottam mindig is, akik családi házban élnek, és azt mondják, hogy jaj, hát most kellett felújítani a tetőt, $500 000 forint volt, most kell teljesen lecserélni a tetőt, $2,5 millió forintot fizettem ki érte, úgy kellett kölcsönkérni, stb. Mennyire rossz nekem, és mennyire jó neked, hogy neked ilyen gondod nincs a lakásban. És általában véve azt tapasztaltam, hogy akik családi házban élnek, én nem tudom, hogy soha nem éltek előtte lakásban, vagy nem tudom, mi van, de nagyjából halványgőzük nincs arról, hogy a lakásnak milyen költségei vannak, tehát a lakásban való élésnek. Ugye, hogy egyértelmű legyen mindenki számára, talán a fiatalabbaknak nem feltétlenül, ugye a családi ház az önálló, különálló épület, ahol jellemzően egy család lakik, vagy 2-3 generáció, de csak a család ugye lakik benne, és az egy önálló épületről van szó, míg a lakás az ugye általában van ilyen panelházban, vagy valamiféle társasházban egy lakás. De most ugye teljesen egyértelmű, hogy a költségek azért nem ugyanott vannak, csak akik családi házban élnek, és egyszerre olykor sok pénzt ki kell fizetniük, nagy ritkán, azt szokták hinni, hogy aki lakásban él, az halál kényelemben él, és felelje ennyi költségből. Most honnan jön ez? Talán onnan, hogy ugye a lakásnak eleve az ára, tehát hogy kezdjük az árával akkor. Tehát most nézzük meg, hogy a lakás hogyan néz ki, és hogy miért tévhit ez, amiben élnek általában a családi házban lakók. Alapvetően pesti viszonylatról fogok most beszélni még hozzá azért, mert a vidék az nagyon össze-vissza van attól függően, ugye, hogy milyen vidék, de ott is a Budapesttől való földrajzi helyzet határozza meg alapvetően a dolgokat, tehát ahhoz képest kerül többe vagy kevesebb egy ingatlan. Végig pesti viszonyokról fogok beszélni. Vidéket is ismerem, 34 évig vidéken éltem, meg hát elég alaposan ismerem a vidéket, azt mondhatom szerintem egyébként is, de pesti viszonyokról fogok beszélni, és jelenlegi viszonyokról egyébként, de tök mindegy, mert nagyjából amit megfogalmazok, az nagyjából mindig így volt. Tehát mióta lakás meg családi ház létezik, mindig is így volt. Tehát akármennyire is fönt van most az ingatlan piac, arányosan van fönt a lakás és a családi házak tekintetében. Tehát a lakások és a családi házak tekintetében ugyanúgy dupla annyiba kerül ma egy ingatlan, egy családi ház, mint egy lakás, körülbelül várjatok, hát 5-10 évvel ezelőtt errehoz képest mindenképpen. Tehát ugyanúgy dupla annyiba kerül, tehát igazából ezen tehát arányos maradt a történet, tehát itt nem billent a mérleg sem erre. Fele annyiba kerül általában egy budapesti lakás, mint egy, jó, most nem a belváros, azt hagyjuk a fenébe, a belváros megint az, hogy speciális, olyan, mint a vidék. Tehát a belváros az nagyon speciális, a belvárosban ugye nyilván vannak olyan lakások, hatalmas beltérrel, meg stb., amik ugyanannyiba kerülnek, mint egy családi ház. Tehát mondjuk az 50-60 millió nem állítja meg a 100 millió, meg a 80 millió, meg ilyenek. Tehát azt hagyjuk a speciális. Fele annyiba kerül egy lakás. Lehet, hogy innen jön a tévhit. Azt gondolják a családi házasok, hogy mivel többért lehet hozzájutni, nagyobb az értéke, kétszer az érték a családi háznak, valószínűleg a költségeik is kétszer annyiak. Egy-kettő, az ő költségeik nagyon látványosak. Tehát az ő költségeik, ha cserélni kell a tetőt, ha javítgatni kell a tetőt, akkor az oda ver rendesen, tehát akkor az több százezer forintnál kezdődik, és akkor ugye a milliós tétel nem állítja meg. Ha bővíteni kell, de eleve az, hogy tud bővíteni, mindjárt belemegyek ezekbe is. Tehát akármit kell csinálni, az látványos kerítést kell cserélni, vagy javítani, akkor az költség, a zsebben nyúlós tény és való. De nézzük a lakást, kezdjük el. Most ilyenekben nem megyek be, hogy festés, felújítás, meg ilyenek, mert az hülyeség, mert fal, tehát Isten igazából, meg helység, tehát abban ott nagy különbségek valóban nincsenek, ki mennyire igényesre akarja megcsinálni, az annak fényében, nem ilyenekben. Menjünk szépen a rezsibe, kezdjük a rezsivel. Hogyan alakul ez lakásnál? Hát ugye családi ház esetében mi van? Családi ház esetében ugye szemétszállítási díj van, víz, áram, tehát víz, villany, és a fűtés jellemzően egyedi teljesen, természetesen hiszen mi más tudna lenni, és attól függően, hogy gázzal vagy hogyan van megoldva,
attól függően amennyit fogyasztasz. Amennyit fogyasztasz. Lakás nagyon ritka az egyedi, van természetesen. A lakás az úgy néz ki jellemzően, hogy központi fűtés. A fűtés része. Tudsz el spórolni? Nem. Elzárod, ugyanannyit fizetsz. Hajszál pontosan. Ráadásul ott van egy közös rész. Közös rész, mindig van közös rész, tehát majdnem mindenre, sőt mindenre. Víz, villany. Annyit fizetsz, amennyit fogyasztasz? Nem. Van közös rész. Fűtés, jelzem, nem annyit fizetsz, mondom, annyit fogyasztatsz, nagyon fontos, hanem gyakorlatilag amennyit a főtáv nem szégyel elkérni, annyit fogsz fizetni. Legkülönbözőbb kamu költségek, ami a villanynál dettó. Jó, a villanyból elvileg annyit fizetsz, amennyit kell, de lépcsőházat be kell világítani, lift van. Nem kevés pénz. A lépcsőház 24 órában ki kell legyen világítva, mert nincs ablak. Tehát most a miénket mondom, jellemzően ez van legtöbb helyen. Legtöbb helyen ez van. Ha valamennyire úgymond biztonságot akarsz, akkor ki kell világítanod a lépcsőházat, meg hogy nem akarod, hogy összetört magad, vagy akármi történjen. Baleset, se veszélyes, stb. Ha nincs fény, tök sötét van, olyankor nem ajánlatos. Lift egész nap jár, nem kevés pénz, nem kevés villamosságot fogyaszt, vagy villamosáramot fogyaszt. Közös költség. Tehát ez mind közös költség. Akkor ott van a közös költség, amit családi házas megint nem fizet, horror összegek, gyerekek. Nem ritka a 25-28 ezer forint, mert mit tudom én, most volt felújítva, mit tudom én mi a háznak, homlokzata, most volt bebugyolálva, jó mondjuk azt sokan külön fizetik, sokan közös költségbe, fizetik mondjuk például a villanyt vagy a vizet, mindenhol más, de az lényegtelen, mert az összeg ugyanaz. Tehát teljesen mindegy, hogy most hogyan fizetik, az csak egy technikai kérdés. Akkor a közös költsége, mit tudom, 50 000 forint nyilván, ahol akkor benne van egy csomó minden. Tehát nézzük már ezeket a közös költségeket. Közös költség, ami családjáznál végképp nincs. Nálunk egy ilyen 13-14 ezer forint, mi nagyon jók vagyunk ilyen szempontból, nagyon jók, óriási idézőjek közé téve, mert nálunk nem volt semmilyen ilyen, fel volt újítva, szépen fel lett újítva a ház, tény és való, de ugye nem lett se leszigetelve, se semmi ilyesmi, ami nagyon vinné a költségeket. Így fizetünk 13-14 ezer forintot. Nézzük már meg, hogy az durván 200 000 forint majdnem egy évben. Tehát 10 év alatt 2 millió forint olyan költség, ami 10 év alatt 2 millió forint olyan költség, ami a családi házasnak nincsen. Hát 10 év alatt hányszor cserélztetőt komplettán, ami 2 millió forintba kerül? Durván. Egyszer. Most akkor mi van? Akkor hol jobb nekem? Akkor a másik történet. Ugye a fűtés. Hát az valami jól. Ugye panaszkodnak a családi házasok, hogy hát úristen, ő kifizetett 40 000 forintot a fűtésre per hó a téli időszakban. És nyáron mit fizetsz? Vagy bármilyen egyéb időszakban, amikor nem fűtesz, mit fizetsz? Nullát. Nullát fizet az, aki családi házban lakik. Mit fizet az ellenben? Ugyanúgy 40 000 forintot kifizet az a fűtésre. Sőt, ugye van, aki 30-35 ezerből nagyházat fűt ki egyébként, csak mondanám. De mi 40 000 forintot kifizetünk a lakásban. Most ezt hagyjuk, hogy a főtáv is általánydíjas fizetésre, mert az parasztvakítás, azt remélem mindenki látja. Tehát az, hogy havonta fizetsz 18-20 ezeret, az attól nem lett jobb. Tehát azért azt vágjátok, hogy ugyanannyit fizetünk, hogy most ezt hagyjuk. Tehát nézzük már azt az időszakot, amikor nem volt még általánydíj, mert tök ugyanannyit fizetünk. Ez csak arról szól, hogy könnyebb legyen befizetni. Szerintük könnyebb. De jó legyen így egyébként, nem rossz. Tehát nem rossz, csak nem ez lenne a cél, hanem az, hogy csökkentsék. És ahelyett, hogy csökkentették volna az árakat, ehhez képest azt csináltak ezt az általánydíjas, mert tök jó, mert már bevált az elműnek is, és az áramnál, mert ugye már nincs ez a nagy panaszkodás, meg minden. És ehhez képest baszi sok az áram is. De jó, mindegy, nem igaz egyébként, mert Magyarországon még tényleg az egyik legolcsóbb, ugye tudom,
bányászatból, meg a rigüzemetésből, ez nem rossz az. Egyáltalán nem rossz. Maga, meg hát ugye rezsicsökkentéssel már nem olyan rossz, ám bátor, az, hogyha azt nézzük, hogy mondjuk egy nyugdíjas, vagy valaki ki tudja fizetni, hát nem tudom, hogy csinálja. Ja, mert ugye tele van ilyen költségekkel, hogy a szénbányák bezárásának díja, meg mit tudom én, hát vicc. Tehát ott is megint ilyen hasonlításos költségek, amiket nem a szolgáltató rakott rá, hanem állambácsi. Ilyen hasonlításos dolgok mennek az államnak. Mindenféle ezerféle ilyen költség rajta, amit nem is értek. Tehát, hogy miért kell nekem ezt fizetni. Tehát ilyenek, hogy szénbányák, meg ugye a bányászoknak, igen, azt már ugye említettem másik videómban is, de akkor hadd mondjam el, ha már az áramról beszélünk, hogy ugye a bányászoknak, tehát akiket el kellett emiatt bocsájtani, azoknak az úgymond ilyen jóvátételje, vagy mit tudom, milyen díja. Keresztapám pont abban az időszakban pontosan ez volt a történet, hogy pont ez volt, hogy ugye bezárták a bányákat, és nem volt munkája, és a többi, és a többi. Szerintetek egy fillért is lehet ebből? Egyetlen fillért nem kap. Többször szoktunk róla beszélni. Akkor miről beszélünk? Akkor kinek megy ez a pénz? Amit horrorisztikus összegeket befizetnek az emberek. Minden hónapban. Állambácsinak. Ezzel a címszóval. Hogy ezt majd így a bányászok kapják. Aha. Hát én nem tudom, keresztapámnak járna, csak úgy látszik nem jut. Szóval gusztustalan az egész történet, mindegy. Tehát, amik közösen fizetendők, ugye, és ezek, ugye mi van? A lakásban nem a sajátodban laksz. Hát sajátod, de nem saját, hanem közös, társas. Tehát már meg kell osztanod valakivel úgy, hogy tulajdonképp magáért a lakásért a tulajdonjogot kifizetted. Tehát a egymás mellett élés szabályait betartani, akkor van, szabályok vannak, akkor nem fúrhatsz, nem hangoskodhatsz, nem csinálhatsz, nem finkhatsz, nem csinálhatsz semmit. Gyakorlatilag a saját tulajdonú lakhelyeden, otthonodon. Míg a családjázban azt csinálsz, amit akarsz, ma szó a szomszéd legfeljebb kupán vágod. Tehát semmi köze nincsen hozzá, hogy mit csinálsz a saját házadban. Legfeljebb egy rossz szomszédi viszony kialakul, aztán mit tudom, ami átzavarja a kutyát, és szarjon a tetelkedre. Ilyenek szoktak lenni, ezek ugye a tyúkperek szoktak lenni ezekből a bíróságokon. Max annyi van, itt meg nagyon durván megszívott például egy panelba, hogyha mondjuk a szomszéd elkezd vasárnap fúrni. Délután vagy este, teljesen mindegy. A pihenőidőben úgymond, amikor dolgozó ember vagy is pihennél. Jó, mondjuk nekem nem szoktak ilyen gondjaim lenni, meg egy ideje, nem tudom, valahogy most egész jó a garnitúra, ugye nem nagyon sűrűn cserélődnek a lakók. Hát kivéve ugye az időseket, ők azért elég, hát ugye ők meg kihalnak lassan, de nem nagyon szokott, mert most régebben nagyon sok ilyen gond volt, mostában nem nagyon van. Hát meg ugye dolgozok, tehát igazából nem is hallom. Igazából, ha van is valami napközben, nem egy vészes dolog, hétvégén meg azért általában most már kezdik betartani, de mégis így kell élned. Igazodnod kell. Nagyon sok emberhez kell igazodnod. Hát nálunk 60 család lakik, gyerekek. 59 családhoz igazodni kell. Ezt nem csináld, azt nem csináld. Lomtanításkor ide ne ragd, oda ne ragd. Vidd el a francba, mert épp ott gyűjtjük. Ne lássuk a cigányokat, meg ne jöjjenek ide, meg a tököm tudja. Megy a hiszti állandóan, mert ezért ki kell cipelni a cuccot, a párommal, aki 40 kg vasárgyal együtt, ki kell cipelnünk, hál' Istennek van kiskocsink, de most értitek, ki kell cipelni a cuccot a halál faszára, mert a közösség azt mondta. Szóval ennyi. Ez a lomtalanítás. Mindenért fizetni kell, ha plusz helyiséget akarsz, hogy tárolnád a szaraidat, mert a lakásodban nem fér, fizetni kell kőkeményen, pincéért, stb. Lehet azt mondani, hogy hát mi ebben a meglepő nagy büzé, hát most persze, hogy fizetni kell, mindenért fizetni kell, persze. Jó, családjázba, fogod, építesz magadnak egy üzét, kész. A házhoz egy kis sufnit, akármit, felhúzol, vagy egy könnyű szerkezetes szart veszel, szaré húgyé, akár kéz alól, kis fázat, vagy akármi szart, kész, megvan. Megvan, van hol tárolni dolgokat. Lakásban nem tudod ezeket megcsinálni. Lakásba fényre ki akarsz menni, kimész az 5 centis kis erkélyedre, jó, vannak mázistágok, akiknek nagyobb erkélyük van, meg lodzsa, meg mit tudom én, tisztességesebb. Oké, nem tudsz egy bográcsos sütni, nem tudsz kint főzni, nem tudsz semmit. Jó, vehetsz egy telket, bassz meg, akkor ugyanott vagy. Akkor miről beszélünk, mint a családjázat lenne? Tehát most akkor mi van? És ott még plusz költség, ha még nagy Isten villany van, vagy ilyesmi, ami nem ártana, vagy egy budi, vagy akármi. Tehát ezek ilyen dolgok, értitek? Egész belemelgettem a végére, mert ugye azért
Szóval nagyon-nagyon nincs igazuk a családi házasoknak, amikor csak azt mondom tőlük, és amikor elkezdem sorolni a költségeket, csak így néznek, hogy ja, sziasztok, például a fűtésről fogalmuk nincs, hogy mi akkor is fizetjük a fűtést, amikor ne fűtenek. 10x ezer forintokat fizetünk karbantartás címszóval. Meg készenléti díj úgy, hogy amikor meg tényleg beüt a gebasz és szétfajtsz nem fűtési időszakban, nem kapcsolják be a fűtést. Készenléti díj. Meg úgy, hogy van úgy, jó, mondjuk azt, hogy a lakóközösségnek kell kérnie ugye a szövetkezetnek, úgymond társasházaknál, ugye, illetve a szövetkezeténél, meg a társasházaknál és a közös képviseletnek kell kérnie, hogy a fűtést leengedjék, ugye évben egyszer, ez ingyenes. És van, hogy vagy nem kéri, hát nyilván nem kéri, mert olyan nincs szerintem, hogy kéri és nem engedik, az esélytelen, le kell, hogy engedjék. Hát valamikor a karbantartásokat el kell végezni. Ja, igen, na tessék, családi házasok, ezt hogy oldanátok meg? Elkezdett folyni nálunk a radiátor fűtési szezonban. Na, ki jön szerelő? Hát kiderült, hogy ez a fagyasztás, amiről úgy hitted, hogy egyébként nem olcsó, de úgy hitted, hogy jó, majd semmi, majd lefagyasztják, és akkor kész is megcsinál szerelő. Aha, nem. Nagyon nem. Hát ugye kijöhet a dugó, főleg, hogy ugye, ha még meleg a víz, de folyt a radiátor emberek. Hát de folyt. Tehát effektíve hordtuk ki, óránként meg kellett szervezni, hogy mindig valaki éjszaka meg ilyenek vigye ki a vizet. Folyt belőle a víz. És nem tudtunk vele mit csinálni, mert kijön a szerelő, megmondja, hogy ő megcsinálja fagyasztással, de ha kilövi a dugót, akkor úszik az egész ház, és 8-on vagyunk emberek. Értitek ezt? És ott állsz, és nem hiszed el, hogy már megint megszoptad azzal, hogy lakásban laksz, mert egész egyszerűen nem lehet valamit megcsinálni azért, mert lakásban laksz. Nem lehet. Hát a leengedést, gyerekek, komolyan sportból nézzetek utána. Ha kérnéd a leengedést, úristen, tehát azt is úgy tudják, hogy egy napra, de akkor is csak 2 óráig, mert nekik biztosítani kell a mit tudom én, 8-2-ig, és szerezzél szerelőt, hogy pont abban az időben tudjon jönni, és biztosan ott legyen, ne kamuzzon, ugye az se egy egyszerű feladat most már, olyanok a szerelők is, általában, és akkor mi van? És akkor ott álltam, hogy úristen, hetekig nem tudtam megcsinálni a fűtést, mert ez van. És hála a jó égnek kijött egy jó szándékú, tényleg segítőkész emberke a kerületből, aki fogta és annyit tudott csinálni, hogy húzott még rajta. Tehát tudott még annyit csavarni rajta úgy, hogy ne legyen semmi baj, meg ne törjen el meg semmi. És hála az égnek elállt, és így oldódott meg, de még júliusban vissza kellett, ugye kifizettem a pénzt, és ezzel fagyasztásra készen érkezett, tehát úgymond, ha fagyasztani kell, mert mégis sikerül megoldani, hoztak készeket, stb. Azt nekem ki kellett fizetni. Nem kevés pénzt kifizettem arra, hogy meghúzzon egy hollandit, nem ő tehet róla, hanem a helyzet tehet róla, hogy lakásban lakom, és nem lehet elzárni a szaros fűtést. Nem lehet elzárni a keringetést. Keringetés leállás is, gyerekek, 40-50 ezer forintba került volna. Az, hogy egy pár órára leállítsák, és szervezésbe, hogy otthon legyél, szabít vegyél ki pont akkorra, hadd ne soroljam. És mind azért, mert lakásban lakom, akkor ne jöjjenek már azzal a családjázások, hogy nekik milyen szar. Hát aztán a családjáznak a kényelmét meg már hadd ne is soroljam. Én értem, hogyha valaki idős, már nem bírja ott a dolgokat csinálgatni, meg már ugye pénze sincs, úgy akkor inkább befelé vágyik a lakásba, de azt tudom mondani, hogy amikor majd sikerül neki, akkor meg fogja tapasztalni azt, hogy ingét gatyáját oda fogja adni a lakásért. Mondok egy nagyon érdekeset, lakott ott a mellettünk lévő lépcsőházban egy pont ugyanilyen, tehát ugyanilyen méretű, ugyanekkora, ugyanilyen felépítésű lakásban egy barátom, aki a Rózsadombon lakik, illetve ugye utána Rózsadombra költözött, meg mindegy bonyolult helyzet, most az lényegtelen, az a lényeg, hogy tisztában a rózsadombi viszonyokkal, meg ott mi nálunk a viszonyokkal. És most kapaszkodjatok meg, én a panelba, illetve ő is, a panelba többet fizetünk, mint amiből a Rózsadombon föntartanak egy házat. És ez nem vicc. Ez nem vicc, gyerekek. Olyan rezsink volt még egy ilyen
még ilyen 6-8 évvel ezelőtt is, 5 évvel ezelőtt is talán, hogy egyszerűen gyerekek, összesen a párommal dolgozunk, vagy négy állásba, emellett céget viszünk, és nem bírjuk fizetni. Ezt úgy higgyétek el, hogy ami bejön, olyan összegek, hogy másoknak felakadna rajta a szemük, meg félkarjukat levágatnák érte. Jó, van a lakáshitelünk, azt tényleg, ha levonom is belőle, egész egyszerűen, gyerekek, semmi. Tehát vidéken ennyi pénzből, úristen, 3 család úgy élne, hogy ihaj, csuhaj, ugye az ottani viszonyokhoz képest, mert ugye ott nem tudnak ilyen árakat elkérni semmiért, mert nem tudná senki kifizetni, hát munka sincs, ha van is munka, nem ilyen összegeket kapnak, mint itt Pesten. És egyszerűen nagyon nehéz mindig azt mondani, amikor hívom a rokonokat is, hogy beszéljek a rokonokkal, akik még mindig ott élnek vidéken, és így ők megértik, mert ők jó fejek, ők megértik, de nekem szégyen és nekem kellemetlen az, amikor azt kell mondanom, hogy hát basszus az van, hogy segíteni se tudok úgy, ahogy én szeretnék, meg ahogy én majd elterveztem, hogy majd hú, de jó lesz. Jó, nyilván én sem úgy jöttem Pestre, hogy majd itt kolbászból lesz az Atya Úristen is. Teljesen természetes. Én ismertem már Pestet, én rengeteget jártam előtte Pestet, tehát nem, és úgy komolyabban is a viszonyokat, tehát nem csak ilyen turistaként jártam, tehát azért meg átutazó, meg mit tudom én, hanem tudtam, hát rengeteg barátom volt már, mielőtt ide költöztünk Pestre, mindenféle helyen, tehát én tudtam, hogy nem véletlenül jöttem a 15-be is azért alapvetően. Tehát azt mondtam a páromnak is, hogyha Pest, akkor 15. Mert ez szinte olyan, mint egy kis vidék, nincs parkolási díj, amit egyszerűen nem is értek és rühelek, és hát arról is, ez külön megér egy videót minimum. Fizettetnek azért, amit már fizettél 5-ször, de mindegy, hagyjuk is most. Szóval ezt tudtuk kifizetni, meg ezt tudtuk, hát ezt se tudtuk nyilván, ez is hitel, meg mit tudom én, csak így tudtunk ide költözni, vagy oda költözni. De igazából az nagyon tetszik, hogy egy kis vidék, tehát igazából nem az a hülye belváros, amit megpusztulsz, hogy smog, meg mit tudom, egyébként főút mellett lakom, tehát ugyanakkor megvan az a jelleg, hogy 5 perc alatt vagyok a belvárosban, vagy ahol akarok, tehát Budán, tehát jó közlekedési viszonyoktól függően, de akár busszal is így 20 perc alatt vagyok Budán. Volt olyan munkám, amit Budán kell csinálni, Móricz Zsigmond mellett a Fehérvári úton, és pikpak 20 perc alatt ott voltam, de nem érdekelt, hogy most Budán van, mert felültem a buszra, és ott voltam pikpak, utána egy villamosra 2 megállót mentem, aztán kezdett csókolom. Tehát igazából nagyon jó hely. Nagyon-nagyon jó hely, mert forgalmas. Én szeretem a forgalmasat, én alapvetően városi beállítottságú vagyok, nem szeretem a vidéki nyugis életet, ezért is vagyok bajba, amikor családjázba szeretnék költözni, mert itt viszont Pesten belül horror, ez azért nagyban meghatározza a dolgokat, hogy az ember ugye mit tud vállalni, és akkor képzeljétek, amikor tényleg bejöttünk, mi előtte is család nem, társasházban laktunk előtte is, csak téglaépítésű volt vidéken. Na de hát amikor itt szembesülsz azzal, hogy ilyen havi 80 000 az rezsid, meg mit tudom én, volt már 90 valamennyit. Egyszerűen néztük, hogy mi van, hát ugye akkor utána volt is brutális botrányban, hogy mit képzel a főtáv, hogy ilyen 40 000 forint a fűtés, és meg a villany is ugye végül csökkentés előtt 15-18 000 forintok volt olyan, tehát vicckoltak, úgyhogy nem is értettük, hogy mitől, mikor egész napotosan vagyunk meg, szóval semmit nem fogyaszt, nem volt, semmit nem égetjük a lábán, semmit, tehát nem voltak olyan nagyon nagy fogyasztóink. Jó, most már ugye ez brutális, rengeteg leddel, meg mindenszor ezeket kicserélgettem, ledes tévé, meg szóval ezek most már tényleg 10 annyit fogyaszt, mint egy LCD, tehát 230-286-ot fogyasztott előtte az LCD tévénk, az most 23 wattból megvan, 25 wattból vígan elérdegél a ledes. Úgyhogy ez mondjuk tényleg ez sokat változott a magával a technológia változásával és haladásával együtt is. Vannak olyan dolgok, amik a lakásban, tehát a lakásnál vannak olyan dolgok, amik a lakással kapcsolatosan azért fölmerülnek. Tehát például okáért ugye a nyílzárócserét nem említem, mert az ugyanúgy családjáznál is esetleg lehet, de lakásnál, mondjuk egy panelnál létfontosságú. Tehát míg családjáznál vígan el vagy a fa ablakokkal, és le van szarva, amíg be lehet zárni, jó, meg amíg biztonságos rácsokat szeretetsz rá, meg mit tudom, jó ott a családjáznál rács szeretetés, az plusz költsége ismerem, mert a sima lakásnál maximum akkor van ilyen, hogyha mondjuk földszinten laksz, tehát még a 8-ékon nagyon nem kell rácsot szeretetni. De nyílászárócsere a lakásnál annyiban mindenképpen mondjuk egy panelnál nagyon fontos, mert ha nem zárnak jól, akkor ott nagyon nagy gáz van a panelban. Az ott nem otthon, az egy szar. Tehát egyszerűen élhetetlen a panel.
hogyha nem zárnak rendesen nyilázzal, tehát ott ki kell cseréltetni. Ott rácsot kell szereltetni, vagy valamiféle biztonsági megoldás a lakásnál borzasztóan fontos, mert például betörés szempontjából meg ilyenek, igazából nem is csak nincs különbség, hanem mondjuk is igazából még jobb terep is nekik a lakás talán, mert hát még a családi házban mondjuk ott talán nehezebben veszik észre, hogy a fene tudja, jó, mondjuk ebben nem menik be, ezt igazából nem tudom, de rengeteg a betörés a lakásoknál, azt tudom. Tehát, hogy most Isten igazából miért, meg hogyan, tehát gondolom családi házas övezetben is nyilván sok, csak ott mit tudom én, nem tudom. Hát ugye nyilván ott a biztonsági megoldások annyiból komolyabbak kell legyenek, meg szerteágazóbbak, hogy ott azért mindenfelől le kell védened magad. Még egy lakásnál elég, hogyha a bejárati ajtót, egy emeleti lakásnál azért elég, hogyha az a bejárati ajtóra figyelsz, és oda viszont rácsot kell szereltetni, tehát vagy ilyesmi általában. Na, szóval általában véve a lakásnál a közös dolgoknak a költségei, ráadásul úgy, hogy mondom, nem a sajátodban laksz. Tehát ez egy dolog, hogy vagy szövetkezeti tag vagy társaságban úgymond résztulajdonos vagy magában az épületben, de az épület maga nem a tiéd. Tehát nem semmiért kerül jóval több egy családi ház. Tehát maga az épület is a tiéd. Saját tulajdonod. Tehát azért ez nagyon nem mindegy. Nem mindegy, hogy közösségben élsz, más emberek szabályait be kell tartanod, nem élhetsz a saját szabályait szerint szabadon. A költségeid nem hogy kevesebbek, de többek, vagy minimum ugyanott vannak, mint egy családi háznál, mert más jellegűek de ugyanúgy megvannak. Tehát mondom, 2 milliót mi is elköltünk 10 év alatt úgy, hogy csak így kiszórjuk az ablakon tulajdonképp, mert közös költségre. Jó, nem szórjuk ki, mert abból azért csak csinálgatnak azt nyilván közös költségből, de családi háznál 2 milliót azért 10 év alatt, hogyha rendesen megvan egyszer csinálva a nyomorútető, nagy dolgokra már nem kell költened. Oké, kicserélted a nyilászárokat, ez megint pár százezer forintos tétel, az ugyanúgy a lakásnál is megvan. Tehát igazából ilyen jellegű költséged már nincs több ott, amit meg kell csináltatni, maximum a tető. Mindig a tetőt hallom egyébként családházasoktól. Tehát az a nagy panasz tárgya általában, hogy most ezt kell csinálni, javítatni, ez az amaz, a tető. Más olyan nagyon nincsen. Mert mit tudom én, vakoltatni még több 10 évig nem kell, tehát azért ne vicceljünk, tehát az egyszer normálisan meg van csinálva. Nem kell belefutnod olyanokba, hogy a közösség az fogja magát, és meg minden szart alá kell írtnod a közösséggel, bármit akarsz változtatni, a rácsot is. A lelkétbe akarod építeni, azt most tegyél le róla. Mindenféle kell hozzá, nem engedélyezni az önkormányzat, stb. Látványterv, meg hadd ne soroljam. Meg nem, akkor följelentenek a pitlibe. Tehát ezt így lakásból felejtheted el. Hogy valamit egyedivé teszel, vagy beépíted az erkét, vagy ilyesmi. Hát van, aki önkényesen megcsinálja, el kell rajta. Általában ez a közösségben való lét, ez ami nagyon durván behatárolja, úgy, hogy még ki is fizetsz egy rahedli pénzt, úgy, hogy gyakorlatilag semmiért sokszor, meg azért, hogy te a közösségbe élj, és gyakorlatilag alávesd magad mindenféle olyan szabályoknak, ami nem a te szabályaid. Még szabadon se tudsz élni ráadásul. Ez borzasztóan fontos. Jó, nem kell füvet nyílni. Nem kell havat takarítani. Mondjuk kell, csak fizetsz más embernek, azért, fizetsz a gondnoknak tulajdonképpen a közös költséggel, fizetsz annak, aki szintén a gondnok általában, hogy eltakarítja a havat, meg mit tudom én, ilyeneknek, ezeket te kifizeted másnak. Míg mondjuk egy családjázban meg tudod csinálni, tehát magadnak. Tehát a közös költség megint, megboncolgathatnám. Szóval az, ami nagyon odaver. Jó, és mondom, lakásban abszolút nincs meg az a szabadság, hogy azt változtatgatsz, meg építesz hozzá, mert itt van egy telked a családjához, azt építesz, amit akarsz jóformán, tehát nyilván ott minimális dolgokhoz kell engedély. Na, szóval ne mondjátok, kedves családjázasok, hogy nektek sokkal rosszabb, majd amikor idősek leszek, és úgy adja a sors, hogy beköltöztök lakásba, majd szépen megtudjátok, hogy milyen költségei vannak egy lakásnak, meg hogy milyen dolgokat kell feladnotok az életetekből azért, hogy ti lakásban lakhassatok. Bármikor cserélnék veletek, úgyhogy ha valakinek van családi háza, aki hiteles lakásra cserélni, akkor szóljon, jó? Köszi. Na jól van, nagyjából ennyi volt, szevasztok.